Szeretett gyülekezet, hallgassuk meg Istenünk írott igéjét az Ószövetség lapjairól, egy kis próféta könyvéből, Jónás prófétának a könyvének az első fejezetét hallgassuk meg, helyünket elfoglalva. Így szólt az Úr igéje Jónáshoz, Amittai fiához: indulj, menj Ninivébe, a nagyvárosba, és prédikálj ellene, mert feljutott hozzám gonoszságának híre. El is indult Jónás, de azért, hogy Tarszisba meneküljön az Úr elől. Elment Jáfóba, ott talált egy hajót, amely Tarszisba készült, kifizette az úti költséget, és hajóra szállt, hogy a rajta lévőkkel Tarszisba menjen az Úr elől. Az Úr azonban nagy szelet bocsátott a tengerre. Nagy vihar támadt a tengeren, és már azt hitték, hogy hajótörést szenvednek. Félelem fogta el a hajósokat, mindegyik a maga istenéhez kiáltott, és a hajóban lévő holmikat a tengerbe dobták, hogy így könnyítsenek rajta. Ez alatt Jónás, aki lement, és lefeküdt a hajó egyik zugában, mélyen aludt. De odament hozzá a hajós kapitány, és így szólt hozzá: hogy tudsz ilyen nyugodtan aludni? Kelj föl, és kiálts az Istenedhez. Talán gondol ránk az Isten, és nem veszünk el. Az emberek meg ezt mondták egymásnak: gyertek, vessünk sorsot, és tudjuk meg, ki miatt ért bennünket ez a veszedelem. Sorsot vetettek, és a sors Jónásra esett. Akkor így beszéltek hozzá: mondd el nekünk, miért van rajtunk ez a veszedelem, mi a foglalkozásod, és honnan jössz, hol a hazád, és melyik népből való vagy? Ő így felelt nekik: Héber vagyok, az Urat, a mennyistenét félem, aki a tengert és a szárazföldet alkotta. Az embereket nagy félelem fogta el, amikor megtudták, hogy az Úr elől menekül, mert Jónás elmondta nekik, és ezt mondták neki: hogy tehettél ilyet? Majd ezt kérdezték tőle: mit tegyünk veled, hogy lecsendesedjék körülöttünk a tenger? Mert a tenger egyre viharosabb lett. Ő pedig így válaszolt nekik: fogjatok meg és dobjatok a tengerbe. Akkor lecsendesedik körülöttetek a tenger. Mert tudom, hogy én miattam zúdul rátok ez a nagy vihar. Az emberek azonban megpróbáltak kievezni a szárazföldre, de nem tudtak, mert a tenger egyre viharosabb lett körülöttük. Ekkor így kiáltottak az Úrhoz: jaj, Uram, ne vesszünk el emiatt az ember miatt, ne terheljen bennünket ártatlan vér, mert te, Uram, azt teszed, amit akarsz. Azzal fogták Jónást, és beledobták a tengerbe. A tenger pedig lecsendesedett. Ezért az emberekben nagy félelem táradt az Úr iránt, áldozatot mutattak be, és fogadalmakat tettek az Úrnak. Az Úr azonban odarendelte egy nagy halat, és az lenyelte Jónást. 3 nap és 3 éjjel volt Jónás a hal gyomrában. Szeretett gyülekezet, fennállva hallgassuk meg egy részletét Jónás próféta könyvének az első fejezetének, az 5. versnek és a 6. versnek egy-egy részletét. A következőképpen szól hozzánk ezen a helyen Istenünk igéje. Ez alatt Jónás, aki lement és lefeküdt a hajó egyik zugában, mélyen aludt. De odament hozzá a hajós kapitány, és így szólt hozzá: hogy tudsz ilyen nyugodtan aludni? Foglaljuk el a helyünket. Szeretett gyülekezet, egy idézettel szeretném kezdeni Gyökösi Endrének egy híres mondásával, aki széljegyzetet írt a boldog mondásokhoz, és egy kissé átfogalmazta azokat, és ő írja ezt az egyik kommentárjában, hogy boldogok, akik nevetni tudnak önmagukon, mert nem lesz vége a szórakozásuknak. Boldogok, akik tudnak nevetni saját magukon, mert akkor mindig tudnak szórakozni, mert lesz oka a mulatságra, mert sajnos néha saját magunk előtt is nevetségesek vagyunk.
A lelkigondozó, lelkipásztor Gyökösi Endre ezzel ezt akarta kifejezni, hogy nagyon fontos az önirónia, ennek a könnyedsége, és hogy ilyen módon is szembesülhetünk a magunk határaival, gyengeségeivel, vétkeivel, makacságával ebben a görbetükörben, hogy kívülről láthassuk magunkat. És olyan jó, hogy Istennek vannak ilyen eszközei is. Isten nem a megszégyenítés eszközét használja, hanem ezer úton szól és hív, hogy változzunk, hogy térjünk ő hozzá, és ebben a könyvben, Jónás próféta könyvében, mind egyéni, mind közösségi értelemben az iróniával él. Gyönyörű mesterműve ez a Szentírásnak. Nem hiába a gyerekek kedvence, és olyan kerek történet, sőt, talán mi is felnőttként olyan mesésnek gondoljuk, holott teljesen valóságos, teljesen reális. Az egyik igehirdető ismerősöm járt nagyon utána a mélytengeri kutatásoknak, lehet, hogy még ebben még van mit tanulni, de hogy ő állította azt, hogy a mélytengerek legalját kevésbé ismerjük, mint a Mars felszínét. Hogy nem tudjuk pontosan, mi van ott. És hogy pár ezer évvel ezelőtt, hogy milyen lények lehettek ott, vagy pusztultak oda-vissza, nem biztos, hogy meg fogjuk találni. Tehát nem feltétlenül kell egyből azt gondolnunk, hogy ez egy mese, mert bekapja Jónást egy nagy hal. Nem tudjuk pontosan. De hogyha valóban őszinték vagyunk a mélytengerekkel kapcsolatos ismereteinkről akkor ez nem teljesen kizárható. Még az ilyen mai nagyon racionális embereknek is. De térjünk vissza az iróniához. Miért fontos az önirónia? Miért állít Jónás, vagy a szerző Jónásról és egész Izraelről gyakorlatilag egy önkarikatúrát elénk ide a Biblia szívébe, közepére? Mint amikor megyünk egy nyaraláson, vagy egy főutcán, és ott van egy karikatúrista, és néha az emberek még fizetnek is azért, hogy a vonásaikat így elnagyolva lerajzolják, és egy karikatúrát készítsen róluk. Miért szükséges ez Isten szavában, hogy itt legyen ez a görbetükör? Azért, mert egy csomó hamis merevség esik le így rólunk. Tényleg ilyen nagy az orrom. Hunor bácsi, miért ilyen ferde a fogad? A gyerekek is tudják tartani ezt a görbetükröt. Mert egy csomó hamis merevség esik le rólunk. És milyen jó, hogyha ez Isten tartja számunkra ezt a görbetükröt szeretettel. És Jónás történeteknek is így megvan ez a humorossága. Babics szavai is az eszünkbe juthatnak, amikor átírja Jónás könyvét, és így fogalmazza, vagy fogalja össze Jónás karakterét, hogy rühelli a prófétaságot. És mégis le kell írni. Itt szerepel a kánonban, a Bibliában ez a könyv. És Jónás első fejezete kifejezetten részletezi ezeket az önellentmondásokat, amelyek kívülről nézve nagyon humorosak vagy karikatúraszerűek. És mégis azt láthatjuk, hogy ezeken keresztül ez a próféta egyre mélyebbre süllyed. A nyelvi játékok is ezt hozzák, hogy Jónás egyre mélyebbre kerül, hogy egyre inkább nem látja be a maga görbetükrében a saját hibáit. Egyre lejjebb süllyed. Lemegy a kikötővárosba, elmegy Tarzizba, lemegy a hajó legmélyére, nagyon mély álomba merül, és végül pedig a tenger mélyére kerül. Van ennek egy ilyen lelki vonulata is, hogy boldogok, akik tudnak önmagukon nevetni, mert ez a süllyedés megállítható. Mert akkor valóságosan látják magukat. És hadd hívjam a közösséget a következő 2 istentiszteletre is, mert egy mini Jónás sorozatunk lesz. 31-én a 2. fejezetet olvassuk majd decemberben, 31-én holnap után az óévzáró istentiszteleten, január 1-én pedig a 3., 4. fejezeteket. És ezért nagyon fontos ez, hogy így lássuk magunkat, ezt az egyre mélyebbre süllyedést, Jónás öniróniájával, hogy megálljon ez a süllyedés. Hogy lássuk magunkat kívülről. Hogy nem még jobban belemerüljünk, vagy belefeszüljünk, hanem egy mosollyal belássuk, hogy hát tényleg szinte nevetséges néha, ahogyan tudunk lenni.
És fontos ez a kegyelemmel teljes elszámolás és szembenézés, így az év vége felé is. Fontos ez, akár a szégyen helyett, hogy lehetőség legyen a változásra. Vegyük sorra ezeket az ellentmondásokat. 2., 3. verset olvasom ismét. Így szól az Úr, indulj, menj Ninivébe, a nagy városba, és prédikálj ellene, mert feljutott hozzám gonoszságának híre. El is indult Jónás, de nem azért, hogy Ninivébe menjen, hanem hogy Tárzizba meneküljön az Úr elől. Ismerős ez a helyzet. Isten valamit kristálytisztán kimond, kér az embertől. Az ember válasza pedig az, hogy azt nem teszi meg, és inkább elbújik előle. Miért? Egy próféta miért nem teszi meg azt, amit Isten kér tőle? A Királyok 2. könyvéből kiderül, hogy az északi országrészben élt ez az Amittai fia, Jónás, és az ottani királynak meg is tudta profétálni azt, hogy egy sikeres északi hadjárata lesz, mert Isten így gondoskodott az elcsüggett északi országrészről, amit nem sokára majd Asszíria be fog darálni. Tehát, hogy működik ez a kapcsolat? Miért nem enged neki ebben a kérdésben? És minthogyha visszarepíteni a Biblia első feléhez, hogy Ádámnak és Évának valamit kristálytisztán elmond Isten, bízzatok bennem, én tudom, hogy mi a jó és mi a rossz, ne ti egyetek, ne ti akarjátok meghatározni, hogy mi a jó és mi a rossz, és egyetek a jó és rossz tudásának a fájáról. De az ember másképpen akarja, és azt hiszi, hogy elbújhat. És hadd hozzam ennek a képnek is, ennek a nagyon szomorú történetnek egyébként az öniróniáját, hogy Ádám azt gondolja, hogy egy kis fügefa levéllel elbújhat Isten előtt, hogy kisgatyában nem vagyunk átláthatóak Isten előtt. Azt hisszük, hogy Isten valamit kér, tesz, és akkor mi tudjuk úgy intézni, hogy ez így előtte ne derüljön ki. Van ebben egy önirónia, hogy Ádám ott áll egy kis fügefa levéllel, mint hogyha elbújhatna. És mi ez? Ez a lázadás. Hogy mi nem azt szeretnénk, amit Isten szeretne. Hogy mi máshogyan szeretnénk, ahogyan Isten szeretné. Jónás feladata ez, hogy szóljon Ninive gonoszságáról. Hadd fogalmazzam át az egész könyv értelmében ezt az üzenetet, hogy megtérésre hívja. Hogy elmondja, mibe tévednek, és hogy hogyan tudnak abból kikerülni. Ez a szeretet jele, hogy menjen el az ellenséges nagyvárosba, fővárosba, és hirdesse meg, hogyha rajta maradnak a rossz úton, akkor nincs menekvés, de Isten irgalmas. Még 40 nap, és elpusztul Ninive. Térjetek meg. De Jónás ezt nem akarja. Nem megyek az ellenséghez jópofizni. Nekik nem jár a kegyelem. És vannak ilyen témák a mi valóságunkban, a mi életünkben is, ami miatt azt mondjuk a másik embernek, hogy ja, hát én azzal nem tudok semmilyen körülmények között közösséget vállalni. Vannak ilyen árkok ma a magyar társadalomban, ami miatt azt mondjuk, hogy hát szóba se kerülhet, hogy én oda betegyem a lábam. Vagy hogy imádkozzak érte. Vagy hogy valamit szeretetből tegyek felé. És nem csak a társadalmi szétfeszítettségre lehet gondolni, ezt a családunkban is tudjuk érzékelni. Hogy azért jó családtag vagy, nem is vér szerinti családtag, csak beházasodó, de azért érezzük ennek a buta öniróniáját, hogy mit tudunk csinálni. Hogy hogyan lázadunk Isten rendje és akarata ellen. És jó átvizsgálni a magunk imádságait, hogy miről szólnak. Hogy szeretnénk, hogy Isten igazodjon a mi vágyainkhoz, hogy ezt és ezt és ezt és ezt csinálja velünk, és az ellenségeinkkel ezt és ezt és ezt és ezt is úgy csinálja. Vagy arról szólnak az imádságaink, hogy mi igazodjunk ahhoz, amit Isten mond. Hogy Istenem, adj erőt, hogy bár a szívem másmerre akar menni, de tudom, hogy az a jó, amit te akarsz. Győzd le bennem a rosszat. Miről szólnak az imádságaink? Vagy lehet még tovább fokozni. Hát tiszteltes úr, nem tudom pontosan, mit akar az Isten. Ha nem halljuk, hogy mit akar az Isten, amilyen kristálytisztán Jónás meghallotta, hogy mi a feladat, akkor talán túl hangosak vagyunk.
túlzottan elvesztünk ebben a bujócskában. Túl nagynak gondoljuk azt a fügefa levelet. Túl hangosak vagyunk, és nem halljuk meg, hogy Isten hívja Ádámot, hogy hol vagy. Nem neki van szüksége arra, hogy tudja, hogy hol van Ádám. Ádámnak van szüksége arra, hogy tudja, hogy hova süllyedt. Akkor túl hangosak vagyunk. Álljunk meg. Meddig menekülünk még? Jónás neve azt jelenti, hogy galamb. És ezt a Jónás nevet használja egy kortárs próféta, Hóseás is magára, Izraelre. Olvasom is az idézetet Hóseás 7. fejezetéből. Izrael ellen saját gőgje tanúskodik, mert nem tértek meg Istenükhöz, az Úrhoz, és mindezek ellenére sem keresték. Olyan lett Efraim, mint az együgyű, esztelen galamb. Galamb, Jónás, mint az együgyű, esztelen Jónás. Egyiptomhoz kiáltanak, Asszíriába járkálnak. Itt most nem Jónás ninivei útja van pellengére állítva, hanem az a kép van idehozva, hogy mint amikor egy galamb, amikor száll ide-oda, keresi a helyét, ide kap, oda kap, túl hangos. Ahelyett, hogy megállna, leszállna és szétnézne. Esztelen galamb. Meddig menekülünk még? Ez az első fejezet egyik fő kérdése. Ha elkezdjük meglátni a magunk ellentmondásait, meddig maradunk meg bennük? Folytatom a fokozódó ellentmondásokat. Az alapigét olvasom ismét, az 5.-6. verset. Félelem fogta el a hajósokat, mindegyik a maga istenéhez kiáltott, és a hajókon lévő holmikat a tengerbe dobták, hogy így könnyítsenek rajta. Ez alatt Jónás is lement és lefeküdt a hajó egyik zugában, mélyen aludt. De oda ment hozzá a hajós kapitány, és így szólt hozzá, hogy tudsz ilyen nyugodtan aludni? És ebben is van némi irónia, hogy zúg a tenger, a hajósok, akik tapasztaltak, kidobnak minden rakományt, csődbe mennek, mert látják, hogy ez az a vihar, ahol jó, hogyha ők túlélik valahogyan, nem, hogy a hasznot valahogyan kéne megtartani. És Jónás mélyen, édesen alszik egy zugában a hajó legmélyén. És annyira kiáltó, hogy a nem megfelelő viselkedés valamilyen nagyon tudatos belső hasításról, menekülésről szól. Hogy amikor valamilyen egyértelmű baj történik, vagy egyértelmű jelzés van, valaki nagyon tudatosan azt nem akarja látni, nem akarja tudomásul venni, inkább belealszik, inkább elmenekül. Néha én olyan csodálkozva hallgatom, hogy adnak az orvosok diagnózisokat, hogy ezt és azt és azt tegye, de én nem teszem. Lehet, hogy az orvos feleségem háttere mondatja ezt, de én hiszek ilyen szempontból az orvostudomány lehetőségének, és olyan fura ez, hogy ott van a baj, de ott a megoldás, de én nem teszem. Eszembe jut a gyaloggalopp, egy másik karikatúra is mestermű ilyen szempontból. A fekete lovag, akinek le van már vágva minden karja, meg lába, és mégis harcolni akar, és ott legénykedik. És nem látja magát kívülről, hogy tovább vitézkedik. Kemény nyakúság fogalmazza meg Izrael vétkét a Királyok második könyvének a 17. fejezete. Nem sokkal Jónás élete, vagy életkorszaka után 30-50 évvel. Ha beletörök, akkor sem. És ennek van értéke egyébként, a kitartás. De vajon látjuk, hogy ez milyen ponton válik butasággá? Önpusztító butasággá. Hogy lehasítom magamról Isten figyelmeztető jeleit. Milyen jelek lehetnek? Igen, betegségek, diagnózisok, mindannyian félünk ettől, mert kikerül a kezünkből a kontroll, mert valami nálunk hatalmasabbal találkozunk. Meddig menekülünk még? Vagy amikor azt érezzük, hogy mindenki más a környezetünkben rosszul tudja, csak mi nem. Mindenkire haragszom, mert mindenki bolond, meg rosszul látja. Ez is egy jelzés, hogy akkor csak én vagyok itt helikopter. Vagy amikor pontosan tudjuk, és azt az életet választjuk, hogy Isten nélkül is fog menni. Mert egyébként tudom, hogy azért akarok nélküle élni, mert van egy rendezetlen dolgom.
amihez vissza kéne menjek, és rendezni vele előtte, megvallani, letenni. Hát persze, hogy nem tudok vele élni, mert olyan mélyen el van ásva bennem, hogy igazából teljesen inadekvát válaszaim vannak a helyzetekre, mert pontosan tudjuk, hogy általában mi az a bűn, vagy mi az az engedetlenség, ami miatt nem tudunk vele élni, csak ezt szeretjük eltemetni, felöltöztetni, megmagyarázni. Meddig még, hogy tudsz így aludni? Ennyi jelzés ellenére, hogy tudunk még mindig aludni? Vehetjük fel Jónásnak a kérdését, Jónás felé való kérdést. És amikor a 9.-10. versben Jónás elmondja, ez a következő dolog, hogy ő kicsoda az ő Istene, a menny Istene, aki a tengert és a szárazföldet is alkotta, akkor a hajósok pedig teljesen tépik félelmükbe hajukat azt, hogy hát normális vagy Jónás, a tengeren menekülsz, az az Isten elől, aki a tengert alkotta, hát mi történt veled? Tökéletes teológiai Isten ismerete van Jónásnak, hogy milyen Isten teremtő, kegyelmes, az ellenségét is szerető, és kész arra, hogy ezzel teljesen ellentétesen viselkedjen. És azt hiszem, ez egy egyéni, de itt nagyon erős a közösségi dimenzió. És a hívő keresztények közösségének egy nagyon erős kritikája van itt. Hogy mi vagyunk azok, akik tudjuk, hogy milyen Isten. Mert Jézus Krisztusban megkeresett bennünket, szeret bennünket, megtartott bennünket, meghalt értünk, megszületett értünk, feltámadt értünk, hogy előttünk menjen az úton, hogy ingyen kegyelemből visszafogadjon ő magához. És mi tudunk egymással kegyetlenek lenni, ítélkezőek lenni, kiközösítőek lenni. Tiszta a teológiánk, tiszta a hitvallásunk, büszkék vagyunk rá, hogy reformátusok vagyunk, csak teljesen nem úgy élünk, hogy ez tükröződne. Miért ilyen magas a küszöbe ennek a templomnak? Pedig jó itt lenni, nem? Akkor miért nem jönnek ide az emberek, hogyha itt jó lenni, vagy ha az élő Istennel találkoznak? Összességében miért mutatunk fel mást, mint amit mi magunk is fejben tudunk, vagy hiszünk Istenről? És ez nagyon nehéz, hogy mi hogyan állunk ezzel. És ennek van egy személyes része, hogy nekem mi a dolgom ezzel a kérdéssel? Én miben torzítom el az Istenről való jó és kegyelmes képet, mert valahogyan eltorzítjuk. Ez a tengerészek kérdése, hát, hogy hogyan tehetünk ilyet, hogyha így ismerjük Istent, és közben pedig ennyire nem tükrözi az életünk és a közösségünk őt. És a csúcsa ennek az öniróniának, vagy karikatúrának, amikor azt mondja Jónás, hogy dobjatok a vízbe. És utána a hajósok pedig küzdenek a széllel, és ki akarnak inkább evezni. Ez a fura önfeladás, hogy nem hoz döntést, sőt másokra hárítja. Ti dobjatok engem a vízbe. Én tudom pontosan, hogy miattam van rajta ez a vihar. Én menekülök Isten elől, de én nem vagyok hajlandó érte semmit sem változtatni. Ti csináljátok másképpen. Ez nekem nagyon ismerős ez a mondat. Én nem, de ti csináljátok úgy, hogy nekem is máshogyan legyen. És ez egy nagyon mérgező mondat, amit itt Jónás csinál. Hogy én nem akarok felelősséget vállalni, de ti csináljátok jól. Ez a kívülről való. Tudom, hogy én vagyok a probléma, de ti azért ti oldjátok meg, és a hajósok meg eveznek, meg imádkoznak, hogy ne váljanak gyilkosokká Isten szemében. És igen, valóban a pogányok leiskolázzák Jónást, és megtalálják az Urat. Jónás pedig süllyed egyre mélyebbre, egészen a nagy hal gyomráig. Milyen ilyen mérgező mondataink vannak, amelyet, hogyha hallanánk más családban, vagy más közösségben, azt mondanánk, hogy ez komoly. Komoly, hogy így működik az a cég, és közben néha mi működünk így. És hadd jöjjek vissza ez a könnyedséghez, hogy boldogok, akik tudnak nevetni önmagukon, mert megáll a süllyedés. Mert ez a célja ennek a könyvnek. Ezért van itt a Szentírásban előttünk, hogy mikor tör már ki belőlünk a nevetés, a sóhaj, hogy én is ilyen vagyok. És köszönöm Istenem, hogy arra hívsz, hogy ne ilyen legyek. Mert enyém lehet a te kegyelmed, mert ha beleszakadok is,
akkor te ilyen módon érsz utol engem is, hívsz engem saját magadhoz, hogy ne meneküljek tovább előled, hogy legyek a te embered, a te szereteted meghívásának az embere. Hogy én magam is teljesen átéljem, és meg tudjak erre másokat hívni. Meddig lesz vihar itt a Biliben? Meddig nem ismerünk magunkra? Meddig süllyedünk? Gyertek és térjünk örömmel ő hozzá. Ez az a kacaj, ez az a nevetés, amitől az ördög elfut. Így is meg lehet tagadni a süllyedést és a bűnt. Hogy Istenem, hát én vagyok ez a bolond, én vagyok ez a vak. Erről énekeltünk a 282. dicséretben, hogy ne nézd a világ vakságát, a mi vakságunkat. Áldott légy, Uram, hogy nekem is egy görbetükröt tartasz, hogy ne merevedjek bele, és ne süllyedjek el egészen. Jöjj és ments meg, megyek veled. Merre küldesz? Mikor mondod ki te is ezt a mondatot? És mikor mondja ki a közösségünk ezt? A bátor mondatot, hogy készek vagyunk, nevetve, önmagunkon nevetve, a hozzánk hűséges Istenhez fordulni. Ámen.